azzal szembesült, hogy kimentette ugyan a jegyesét Názáretből, a megalázó szemek és a rossz nyelvek közül, akik szidalmazták azért, hogy jegyesként már gyermeket vár, elvitte magával a népszámlálásra, hogy az összeírásnál a Betlehemben ott legyen mellette, és most, amikor megérkeznek, azt lehet mondani, hogy évszázadok óta várták a messiást. És íme megérkezett. Mindenki tudta, hogy egyszer el fog jönni. És amikor megérkezik, akkor azt olvassuk, hogy nincs számára hely. Mozgass meg minden megmozgathatót, jöjjön tovább a jó hír, hogy urunk tőle meghívott. Én tárkalokkal várja, ahhozzá érkezik, mindenkit hív magához, hívjunk és kétel. Igazságos, hangos, nagy örömünk támad, megszületett Jézus az egész világnak. Felragyogott immáron fényesség napja Isten irgalmának. Kiről a proféták jóslatokat zengtek, ki visszaállítja az aranyidőket. Íme teste töltött a megígért ige, a mindenhatónak egy összeink egykor Isten szavát szerték, megízleltük, éltük a bűnnek keservét. Még előbb mindenkünk megmutatta végnek, mert János apostol is így írt Szent könyvében, 3. fejezet 16 versében. Úgy szerette Isten a bűnös világot, hogy szerze ő neki Jézusban váltságot. Szalad az idő, mintha gyors lábakon járna,
Betlehem felé tart József és Mária. Jelentkezniük kell az összeírásra, amit Augustus császár rendelt az országra. Heródes helytartó, gonosz uralkodó, el ne mondani senkinek sem jó. De mi? Csak Mária pocakja igen nagy, a mennyei áldás kétséget már nem hall. Karácsonykor éjfél tájban, fiú Isten ember lett, mint kis gyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, kipójába takarta, lefektette jászolba. Az angyalok fenn az égen, mennyei nagy fényességben, zengették az éneket, dicsőség az Istennek. Most látják szemém a te üdvösséged, amit régóta várt már a te néped, nemzetek számára jöttél a világra, Jézus Urunk Isten nagy csodája. Pásztorok a falu mellett, báránykát a legyen. Hallották az éneket, és Jézus most sietett. Sárkányokat. Öreg apám, mondja nékem, mit mondtak a proféták régen? Eljön a szabadító, a megváltó, a gyógyító. Mondd ő valamit, hogy meg ne tenné, ígérj valamit, hogy ne teljesítené. Ő nem olyan, mint mi, ő nem fog soha hazudni. Eljön bizony, ha megmondta, híretét is. Mikás proféta pedig ezt jelentőlte. Te pedig Efrátai Betlehem, bár a legkisebb a Júda nemzetségei között, mégis belőled származik az, aki uralkodni fog Izraelen. Származása visszanyúlik a hajnalkorba és a távoli múltba. Ahogy keresztelő Jánosról megvan írva, kiáltó hangja szól a pusztában. Készítsétek el az Úr útját, tegyétek egyenessé ösvényeit. Minden szakadékot töltsetek fel, minden hegyet és halmot hordjatok el. Legyen a görbe ott egyenesség, a göröngyös simává, és meglátja minden hódító az Isten, halandó az Isten szabadítását. A sokaság pedig megkérdezte tőle, és mi mit cselekedjünk? János pedig így válaszol, akinek két ruhája van, adjon annak, akinek nincsen, akinek és akinek étke van, és hasonlóan cselekedjék. Ne féljetek, pásztorok, én az új angyala vagyok, nagy örömet hirdetek néktek, mely öröme lesz minden népnek. Született ma Krisztus a megtartó, ki Dávid városában található. Jelül adatot néktek, hogy majdan felismerjétek, egy jászolva fektetett baba, ki gondosan be van pólyába. Gyorsan gyerünk, lássunk csodát, megszületett ember fiát. Értsen meg ezt, tehát minden hűszi,
parancsoltál, angyal szóltál, itt vagyunk, itt pásztorok, most boldog. Hoztunk egy kis babikát, így köszöntjük Isten fiát. Sok boldog karácsonyt együtt családosztunk. Üdvözlünk most autótárnak, örömhirdetésekkel várnak. Istennek áldása maradjon a házon. Sugára, hull az ő útjára, fényében kilépked, elhagy bűnt és védked. Ennek örvendezzünk, jóra igyekezzünk. Majd ha fényes felhő, Krisztus újra eljön, országából hozzánk, örömnap ragyog ránk, ennek örvendezzünk, már is készülgessünk. Vigyük a hírt mindenkinek, hallja meg Betlehemben megtartó született. Hódoljatok a királynak, dicsérjétek őt az Isten fiát. Karácsony szent ünnepét szívből azt kívánom, legyen béke a szívedben, s az egész világon. Szülessen meg az Új Jézus mindenki szívében, töltse be az egész földet igaz szentéken. Hogy a mennyei világ menjél, s oda, hogy gyermek lehetett hír, egyedül övé a dicsőség. Hogy Istenek egyelem híton, elénk siet, hogy hazahívjon, egyedül övé a dicsőség.